Sziasztok, kedves barátaim! Üdvözlöm benneteket, folytatjuk a témát, és múltkor beszéltünk, hogy miért fontos a cél, és arról is beszéltünk, hogy kezdjünk a rövid távú célra. Természetesen nagyon fontos, hogy embernek legyen életnek a célja, életnek a missziója. De ne siessünk, előtte tegyünk egy rövidebb lépéseket, és majd utána hatalmas nagy célokat leszünk képesek veletek elérni, és nagyon sikeres leszünk, és másoknak is tudjunk segíteni. Ma beszélünk rövid távú célokról. Védikus írások magyaráznak, hogy embernek van többszintű igény, többszintű célokra. Az egyik ez a testi, a másik az érzelmi, a harmadik ez az intellektuális, és a negyedik a lelki. És ezért harmóniában és egyensúlyban kell tervezni. Például tervezünk meg, hogy minden nap foglalkozunk a testünkkel. Ez nagyon fontos, hogyha nem lesz rendben a testünk, akkor a többi célt se tudjunk elérni. Ezért 5 perc, 7 perc, 10 perc, de minden nap valamilyen tornát, jógát csinálok. Ezek a minimum idők, lehet egy órát is. Következő, legyen érzelmi célunk, ez azt jelenti, hogy kapcsolatot építsünk másokkal, családtagokkal, barátokkal. Meg kell célozni ezen a héten, hogy én belefektetek a kapcsolatba. Én nem elvárom, hogy mit adnak nekem, hanem én adok. Én szeretnék adni, és akkor a hétre tervezünk be, hogy minden nap valamit adok. Vagy figyelmet adok, vagy hálát adok, vagy ajándékot, kedves szavakat, mosolygok, ez minden adás. Utána legyen másféle cél, ami mondjuk, ami munkával kapcsolatban, pénzzel kapcsolatban, üzlettel kapcsolatban. És a célhoz tartozik tanulás. Analizálok és tanulok, hogy hogyan tudok jobban és jobban ezen a héten foglalkozni az én feladatommal. A következő cél, amit kell megcéloznunk erre a hétre, ez a lelki. Mert hogyha kihagyom az életemből lelki célt, akkor minden más, mint egy szappan buborék, és egyszer csak szét fog pukkanni, és nem marad semmi. Ezért mindenek a gerince az élet, ez a lelki. És legyen lelki célod, hogy minden nap fél órát, vagy egy órát lelki dolgokkal foglalkozok. Legyen az tanulás, legyen ez, hogy meditáció, lelcke hallgatás, ezt is csinálom minden nap. És legyél sikeres, egész héten csináljál, írjál kommenteket, hogyan sikerült, még a nehézségek, azt is nyugodtan írjuk, mert utána beszéljük majd a nehézségekről is, és iratkozz fel a csatornára, lájkoljál a videót, nyomd meg a csengő gombot, hogy tudjál kapni értesítéseket, és majd találkozunk. Hare Krishna!